mozdulatlan. Megérkeztünk a következő horgászat helyszínére, a Lorenzia víztározóra. Több mint 250 kilométert utaztunk azért, hogy még ma délután elfoglalhassuk a helyünket, ugyanis ez egy olyan különleges, nagyhalas víztölet, amely a késő délutáni és az esti órákban igazán eredményes. Gyönyörű ez a víztölet, gyönyörű a környezete is, amely a hegyek között található. Természetesen nem egyedül, hanem Heiss barátommal, aki a dél-afrikai féderválogatott szövetségkapitánya, vesszük üldözőbe mindketten fédertechnikával a tó halait. A felszeléseink már be vannak élesítve, a végszelékek a vízben vannak. Nagy érdeklődéssel várjuk, hogy mit tartogat számunkra a késő délután és az éjszaka. Nemrég sötétedett be, és lám, ahogy besötétedett, megérkezett az első kapás. Az eddig mozdulatlan, nyugodt víztükör felélett. Látni ugye nem láttam őket, de hallottam nagyon komoly pontyoknak az ugrását, lottyanását, és egyszer csak végre megszólalt a nyeletőféken. Nem sokat bírtam még magam felé húzni, nem enged a mélységből, de azért az erős felszelés és a fonocsinor előbb-utóbb megmutatja a halnak az irányt. A tóról egyébként megtudtuk azt is időközben, hogy rengeteg akadó, bedőlt fa, kövek, apróbb-nagyobb kövek, kagylótelepek, és ami nagyon érdekes, nagyméretű rákok lakják a vizet, ami mind-mind tovább nehezíti a horgászatot. Ezeket figyelembe véve egyértelműen jó választás volt a direktbe feltöltött fonocsinor az Orsó dobjára, mert különben a hagyományos monofil zsinorokkal esélye sem lenne a horgásznak felvenni akár egy nagyobb testű hallal a küzdelmet. Wait. And now. Okay, it's fine. Szuper! Megvan az első halunk. Thanks, my friend. Oké. Nagyon jól akadt a horog a hal szája sarkába. Én úgy látom egyébként, hogy az én horgom az első, amely ennek a halnak a szájában horogütötte sebet okozott. 9 kg. Az első hal pontos súlya 9 kg. Lorenzia víztározón fogott első szép, vaskos, gyönyörű vadvízi pontyunk. Íme ez a 9 kilós tőponty. A nice fish. Thank you. Good. A csali, a fluo, oldódó lebegő pelet édes ananász ízesítéssel, amely a külföldi túráim során sem maradhat otthon, ha pontyhorgászatára készülök. Ebből fűzök fel egy szem nagyobb méretű változatot a hajszálőkére. Íme a kézbevetésre váró csali. A kosárba egy marék Supercast Plain, azaz alap ízesítés nélkül eredetanyag kerül, amelyhez kevéske Supercast perdebi aromát fogok keverni. Ez egy nagyon kellemes, édes, de ugyanakkor fűszeres ízű és illatú különleges aroma. Ezt töltöm a kosárba. Íme a bevetésre váró végszerelék.
Érdemes megnézni ezt a különleges etetőanyagkeveréket nappali körülmények közepette is, hogy miként működik ebbe a kristálytiszta vízben. A perdebbi aroma érdekessége, amellyel megkevertem az etetőanyagot, hogy annak ellenére, hogy intenzív, szép piros színe van, mégis oldódás közben elsőként egy zöldes színű, fluoroszín felhőt képez. Ugye a dél-afrikai horgászatok során megtapasztaltuk azt, hogy itt az aromák a fluoroszín nélkül, ami ezt a különleges zöldes felhőt képezi, tulajdonképpen aroma nem készülhet. Ez a kristálytiszta vízben nagyon látványos, és garantáltan felkelti a halak érdeklődését. Hogy ez mennyire működik, azt mi sem bizonyítja jobban, mint az, hogy a helyektől kapott információ szerint a halfogás olyan hajnali 2 órakor indul meg. Hát ez egy kicsit olyan demoralizáló volt, amikor ezt megtudtam, hogy ennyit kell várni a halfogásra. Ezzel ellentétben viszont nekem talán éppen lehet, hogy a megfelelő csali kombinációnak köszönhetően már 9 óra után elindult a halfogás, és megkezdődött a tűzijáték. Az újabb éjszakai látogató. Nem tudom mekkora lehet, de ez is nagyon jól tartja magát. Tompán, lomhán, de ellenállás nem tűrően úszik tovább. Talán még nagyobb lehet, mint az előző. Legalábbis titkon ebben bízok. Amikor a 3,90 m extra heavy team feederboot így meggörbül, az nem 5 kilós volt jelent. Úgy látom, egy szép nyurgatestű tőpont lesz. És megvan. Hatalmas, gyönyörű nyurgaponty. ,60 deka, nagyobb, mint az előző. Még nincs éjfél, és itt van a második gyönyörű ponty, amely alig 45 perc után vette fel a csalit. Amely nem más, mint a világjárt fluo-oldódó édesananász lebegő peletem. Várakozáson felül alakul ez a mai horgásznap. Néhány órával ezelőtt még egy fantasztikus folyóvízpartján voltam, míg most pedig egy gyönyörű tópartján, ahol nem hétköznapi pontyokat fáraszthatok. A másik oksom, a másik botom is kapást hozott. Egy kicsit felpörögtek az események. Magam sem hittem volna, hogy ilyen gyorsan sikerül újabb pontyot akasztanom, miközben ez nem tűnik olyan túl nagynak. Itt van már a ponty. Ráadásul ez nem is volt olyan nagy távolságba bevetve. Ez itt volt a sziget közelében. Gyere csak ide! Ez az! És itt az újabb ponty. Ez az első hal, ami visszahozta a csalit is, de látszódik, hogy ez egy más jellegű csali. Ez egy helyi, nagyon fogós csali, aminek a neve sugar berry, ami egy növénynek a gyökeréből készült, különleges aromásított csali. Egy nagyon érdekes, rugalmas, általam eddig sehol nem látott és tapasztalt, de mondom 100%-ban növény összetevőkből álló, nagyon szívós csali. Közben a kacsák is kommentálják a történteket. A végszeléket ezen a boton meg kellett változtatnom, ugyanis volt egy nagyon vehemens kapásom, és sajnos a végszelék a fonogynol ellenére elszakadt. Leszakadt, és a sötétben ez a kosár akadt elsőként a kezembe, de úgy néz ki, hogy a Method Feeder kosár is tökéletesen működik.
íme egy jó erőben lévő újabb szép ponty. A dél-afrikai pontyfogó módszerek közül számomra a legérdekesebb a féderbotos technika. Erről nem is kérdezhetnék mást, mint a téma legavatottabb szakértőjét, aki nem más, mint Gijs van der Westhuizen, aki a dél-afrikai féderválogatott szövetségkapitánya, akit ráadásul még barátomként is tisztelhetek. Kedves Gijs, kérlek, meséld el nekünk, hogy hol tart most a dél-afrikai féderhorgászat. Okay, in South Africa, the most popular fishing is bank angling. Now, bank angling, there's 12 persons in a team. Now, we compete against Namibia and Zimbabwe for our national colors. Then, now we want to compete against the Europe countries. So to do that, we had to start with feeder fishing. Now, feeder fishing is now 3 years old in South Africa. The first year we went to Italy, the second year to Belgium, and now we're a very lucky country. This year we can host it in South Africa, so that's the third time. The competition, feeder fishermen, 3 years ago it was 24, last year it was 32, this year we've got 11 teams and maybe it's going to be more. So feeder fishing competition is growing. Then the other fishermen also very interested in feeder fishing, and that's growing tremendously. We've got the bank angling. The bank angling is thousands. So the bank angling starts. Bank angling feeder fishermen are very interested in the feeder fishing, and it's growing a lot in South Africa. Okay, this is also a nice type of feeder fishing, and I'm very glad for me for the first time to fish with you for large carp. I saw last night you were very busy. We saw yesterday that it's not a day dam, it's a night dam. This morning only one fish came out. All your fish was at night time, so that was very good and very hard worker at night. And I hope that this will also grow in South Africa once we start doing movies, and you must come again and show us what to do to catch big carp. Igaza van Gijsnak, egy valóban mozgalmas és eseménydús éjszakán vagyunk túl. Nekem nem sokat volt lehetőségem aludni, miközben az operatőrünk Péter egy kicsit bealudt, akit ráadásul a legnagyobb halomfárasztása közben kellett felébreszteni. Gyertek, pontyok! Come. A sziget mellett akasztottam ezt is, azonban nagyon vehemesen berohant a meder közepére. Attól féltem, hogy megkerül a szigetet, ezért egészen eljöttem jobbra. Sikerült elvezetnem a szigetfalról, majd most már a part közelében van. Megérezte a parti sekély vizet. Ő még úgy gondolta, hogy tesz egy kört, vagy még jó néhányat, ki tudja. A felszerelés nagyon erős, a halakhoz és a körülményekhez igazítva, de hihetetlen, hogy ezt is úgy megdolgoztatja, ezt az erős, kemény botot is. Méltó ellenfele a Team Féder ennek az új fenngyönyörű halnak. Szép lesz. Újabb kört tesz. Nagyon erősek a halak. Gyere csak közelebb. Te már a miénk vagy. Jó kis tuckó. Gyönyörű, vaskos, erős hal. Ez bizony bőven fölötte van 10 kilónak. Minden pikkelye hibátlan. Bizony fölötte van 10 kilónak. 11 kg 56 deka a pontypontos súlya. Fantasztikusan alakul az éjszaka. Apád, anyád, ide küldjed.
Hú, de jó kapás. Akkor a hajnal első pontja. Egy igazán mozgalmas éjszaka után úgy néz ki, még a kivilágosodást követően is lehet kapást kicsikarni. Itt vannak már a burványai a halnak. Közelít a part felé. Egy újabb szép tőpont. Ez az. Hát itt a horog nem akadt túl vastagon. Látszik, hogy alig fog egy kis húsdarabot, de mégis a rugalmas voltnak köszönhetően sikerült szágba terelni. Az 5. szép pontyom nem egész 9 órán belül, amely igazán komoly teljesítménynek számít ezen a víztározón. Ez az! My Meister! Congratulations for you! Congratulations, my friend! Thank you. Very nice carp. A horgászat ezen a vízterületen véget ért. Nagyon örülök annak, hogy a nagypontyos fédelbotos technikámat itt is kipróbálhattam, és nem is akármilyen eredménnyel. Azonban a túra még ezzel nem ért véget, várnak minket egy következő helyszínen, egy másik víztározón, a Ridgely víztározón, ahol egy neves szakíró, Derek Neal, a Bank Angler horgászújság ponty specialistája vár minket, és az ő segítségével fogunk betekintést kapni a legnépszerűbb dél-afrikai pontyhorgász technikába, a Bank Angler, azaz a parti pontyhorgászatba, és a specimen, vagy ahogy mi nevezzük, a boilish nagypontyhorgászat dél-afrikai rejtelmeibe, illetve további különlegességekre és érdekességekre is fény derül. Nice fish. It's nice fish. Nice fish for the evening, maybe about 6 kilos. Beautiful condition, nice commons, not fishing very far, but a nice result, a nice result. Good morning everybody. We had a relatively good fish through the night, one decent one, but I'll talk about my tackle. I specialize with specimen or big carp fishing in South Africa, so we'll just go through my tackle just to give you an idea what I use and maybe possibly have a look at the rig and then just see how it might be different
in your country as to what it is to our country. So let's go over and have a look. This is the basic rig that I will use. This is the pop-up boilie. It was a pineapple flavored one. I did have a bottom 18mm boilie underneath that. As you can see, that is missing. Gamakatsu camouflage hooks. This one is the size 6 and I find them very, very good. I really like them a lot. The hook link is Quicksilver, 35 pound from Christen. As you can see, the hook operates almost like a helicopter rig would. It can move freely in all directions. So basically when your fish picks up the bait, there is no way that this hook can go besides into his bottom lip or into the side lip. Very, very effective rig. The lead is an interesting one. This is our feeder lead, if you want to call it that gets manufactured in South Africa. Strategy lead core, 45 pound, about 1 meter long. I like my lead cores very long. And then onto my leader. You'll see that this leader is a very thick leader. It's a 0.50. And we use the thick leader because there are a lot of snags and stumps and trees in most of our waters in South Africa. And as we all know, your big fish enjoy those areas, and those are the areas that we target. So in order to target them successfully, we need a strong, thick leader to aid in getting those fish out. For now, we'll take you across to the other side. In South Africa, we have specimen carp fishing, big carp fishing, and then we have the most popular one, is what we call conventional bank angling. There's a big difference between the two. It's something that we've all grown up with in South Africa. We've all started off as conventional bank anglers, and then those that want to catch the bigger fish move on to specimen carp fishing. So we'll go over across to the other side. Very popular water this for the bank anglers, and then we're going to have a look at their tackle, perhaps speak to somebody, and then they can show us, and then you will, as the viewer, will see the difference between the specimen carp fishing and the conventional bank angling. Ami nagyon érdekes, hogy szinte ismeretlen fogalom ezen a piacon az Európában, illetve Magyarországon is bevált finom hallisztes etetőanyagok használata. Azért nem használják állítólag ezeket a fajta etetőanyagokat, mert azzal csak harcsát lehet fogni. Hát ezt kétlem, mert nagyon sokáig Magyarországon is kizárólag kukoricával etették, és napjainkban is zömében kukoricával etették a halakat, mégis rendkívül eredményesek a hallisztes etetőanyagok. Egy szó mint 100, itt nagyon-nagyon keveset lehet ezekből találni, és azt is szinte egyáltalán senki nem használja. Mindenki ezekben a kukoricás alapú, vagy pedig magvakkal dúsított etetőanyagokban hisz. Azonban van egy közös, mindhárom pontyhorgász technikát művelő horgászok között, az pedig nem más, mint a fluoroszín, vagy még ismertebben a fluoró típusú folyadékok és aromák használata. Be kell, hogy lássam, hogy ebben viszont lényegesen előttünk vannak. Sokkal nagyobb tapasztalattal és tudással rendelkeznek ennek a fajta adalékanyagnak a használatában, amely bizony megkérdőjelezhetetlenül hatékony. Sokan tudják azt, hogy a 4-szeres világbajnok dél-afrikai csapatnak köszönhető, hogy ezek a folyadékok Európa szerte is ismertté váltak. Itt, Dél-Afrikában nem találunk olyan horgászt, aki ennek valamelyik változatát ne használná, ne alkalmazná. De nem csak ebben vannak előttünk, hanem az aromák fajtájában, az aromák felhasználásában és a sokszínűségében. Nyilván persze nyugodtan mondhatnánk azt, hogy ennek döntő többsége üzleti érdek, hiszen a végén a horgász annyira belekeveredik, hogy azt tudja, miből válasszon. Persze ez is lehet benne, de egy szó mint 100. Az aroma felhasználás, amely igazából ezeknek a rendkívül egyszerű alapanyagoknak a felhasználásával némi túlzásra csodaszerré válik, azonban a végeredményt tekintve őket igazolja. A helyi horgászboltokban tett látogatás során nem kellett túlságosan sokáig keresgélni, hogy rátaláljunk ezekre a különleges adalékanyagokra, amelyek léteznek por és folyadék változatban. A legkedveltebb színek a fluózöld és a vörös. Érdemes megnézni, hogy egy kevéske por már mire képes. A dobozt még ki sem nyitottam, az a kevéske por, ami vízre került, ezt a 10 liter vizet rövid időn belül teljesen megszínezi. Döbbenetes, hogy alig hullott rá szinte 1-2 gram por, és már is megfestette a teljes vízmennyiséget, de ami még látványosabb, hogyha mindezt belöntöm a vízbe, ott szétterülve több négyzetméter vizet fest meg. Mielőtt bárki azt hinné egyébként, hogy ez egy vegyszer,
Sietve szeretném megnyugtatni a kedves nézőket, hogy ez egy olyan különleges, nagyon finom, nagyon tiszta, jó minőségű anyag, amelyet például az érfestésben, az emberi gyógyászatban is alkalmaznak, amikor egy olyan gócpontot keresnek, amely nehezen észrevehető, nehezen megtalálható bármilyen más technológiával. Nézzük meg, mit csinál a fluorovörös. Szinte nem is kell rászórnom, az a kevéske, ami a kupakból kiszóródik, az már elegendő ahhoz, hogy megfesse a vizet. Talán sokan mondhatnák azt is, hogy ez nem más, mint szemfényvesztés. Talán igen, talán nem. Azonban azok az aromák, azok a sűrű folyadékok, amelyek ezzel készültek, azonban már így együtt kombinálva ezzel a különleges színhatással egyértelműen működnek. Természetesen a legjobb minőségű csalik is ezzel a speciális aromával és fluoroszín technológiával készülnek. Kiveszek ebből egyetlen egy szemet, ebből a boiliból, és beleejtem a vízbe. Ez egy pop-up boili, döbbenetes, hogy nyomja ez is a szín magából. Tehát amellett, hogy minden egyes minőségi csali nagyon tiszta, finom, jól terjedő aromával rendelkezik, még komoly vizuális ingert is kelt a halak számára. És mindez csak még a jéghegy csúcsa, ugyanis ilyen aromákból, adalékanyagokból és csalikból több ezer sorakozik a dél-afrikai boltok polcain. As I promised you, we've come to the other side of the lake just to come and show you the conventional bank anglers. There are many of them here today. So we'll go through, we'll have a look at their tackle that they use and their bait that they use, and the differences between specimen in South Africa and conventional in South Africa. So let's go and have a look. Yeah. How are you? You well? I'm alright, thank you. We just want to show the viewers your box. The conventional bank anglers in South Africa, as you can see, use a lot of flavors, a lot of colors, a lot of different things to get the fish on the bite. If the fishing is slow, they change to a different flavor, perhaps a different color, just to try and make things quick. This type of fishing is tempo fishing, which means a lot like feeder fishing, you want to catch fish the whole time. So it's a fast, hard-working type of fishing. Okay, this is the typical South African bank angler rig. On here we have a quick release system. When they bring the fish out, instead of rebaiting everything, they have already prepared bait one that they clip on. That is the feeder holder. So the feed gets pushed around there. In South Africa, they fish with 2 hooks, small hooks. As you can see on the shank of the hook, there are 2 small, very, very small hooks at the back. The reason for that is they don't fish with the hair. There's no hair rig here. The bait is put onto the hook, and those stop the bait from sliding off again. So conventionally in South Africa, you do not fish with the hair. The bait is on the hook. Alright, here on my soft bait, I will put the powder fluorescence. Alright, then I use my FX, my liquid fluorescence, and I'll put it on my bomb. And that's complete. And I'll cast it. As you can see, the traditional South African reel for the bank angler, we call it a center pin reel in South Africa. It takes a bit of practice, but we've all grown up with those reels. From a young age we started fishing with them, so for us as South African bank anglers, they're not difficult to use, even though it looks a bit difficult for you. The interesting thing is that you need to guide the line onto the reel with using your finger as you're reeling the line in, just to get it straight on the reel. Very, very interesting, very different, I'm sure, for you.
You can see one of the setups, everything is colored in pink. The rods are pink, the buckets are pink. In South Africa, a lot of the husbands want their wives to join them on their fishing trips. So they buy their wives pink rods, or their girlfriends pink rods and pink tackle. So it just makes it a little bit more attractive for them. And as we know, most ladies like pink. The storms are unpredictable in South Africa, especially during the summer months. An hour ago the water was flat calm, it was hot, 30 degrees Celsius. Within 15 minutes we had the storm come through, the wind is blowing, it's raining, we've had some hail. So another hour it will be finished probably, and then it will be a nice flat evening again. But just to show you how unpredictable our weather can be in South Africa. Enjoy. Kedves barátom, nagyon köszönöm a segítségedet, rendkívül sok és hasznos információval lettem gazdagabb. Legközelebb találkozunk Magyarországon. Okay, see you in Hungary. Thank you. Bye-bye. I'm going that way. Hello.